Bizonyára önök is hallottak arról, hogy micsoda visszaélések történtek a nagy kereplői tanácsnál. Ezért kerestük fel a helyi tanácselnököt, Talpas Lajost. Kérem a bejátszást. Tapas elvtárs, mi igaz abból, hogy az ön fia hamarabb végezte el a középiskolát, mint más gyerek az általánost? Ez így abban a formában nem. Nem igaz. Tudnék, hogy gyerek nagyon jó felfogás. Bocsánat, én tudom, hogy ez így történt. Nos, ő azért végezte előbb, mert ő már reggel bement 4-8-ra. És így ma 9-kor hazament a gyerek. Bocsássa meg, arra is bizonyítékaim vannak, hogy ön megfenyegette a tanárnőt, hogy ha nem ad neki mindig 3-ast, akkor lelöveti. Hát ez egyben a formában így nem. Nem igaz. Bocsássa meg. Mert hogy a gyerek járt vadászni. Vadász és német szakkörre járt a gyerek. Heti 3 alkalom a dráj, az drájkom a dráj, ugye? Mindenből 3-as drájkom a dráj. De ezt nem értem, miért nem 5-öst követelt akkor? Hát az utópia lett volna ebből a fejjel, ami neki van. Nekünk az is jó volt, a 3-as bejön, ugye az. Elnézést kérek, arra is adataim és bizonyítékaim vannak, hogy az, amit ön kipróbálásra kapott a gyógyászati segédeszközök gyárától, az a 12 darab tolókocsi. Ezt ön áramszedővel felszereltette, és elvitette a Wurzliba, amiből maga igen szép összeget kapott haszonként. Ugye? Hát ez így ebben a formában, ugye, nem. A meg nem igaz? Az igazságnak ugye van 3 oldala, ugye? Nézzük meg azt, ami hat, felénkezik, nem mindig a... Könnyű, hogy ám így ám, meg amúgy ám, de amikor az ember szembe kerül vele, akkor azt a úgy, ugye, meg kell csinálni. Szeretném ezt megtudni, azért jöttünk. Ezzel lennék, ha nem pofáznak közbe, ugye? Szóval, az az igazság, hogy nem tudtuk megszerezni szocialista relációban a... Mert a szovjet elvtársaktól szoktuk kapni a Dodgemet, ugye? Dodgemnek hívják a... Dodgem. Dodgemet? Dodgem. Jó, akkor azt mondjam, hogy Azerbadgán, vagy mit mondjam? Szó nincs erről, én a Dodgemekre vagyok kíváncsi. Szóval a szovjet elvtársak csak kemény valutaért szállítják most már a Dodgemet, vagy Dodgemet, ugye? Dodgemet, igen. És arra gondoltam, hogy a tolókocsi pont akkora, ugye, mint egy ilyen Dodgem. Rátettük a partvisnyeret, arra meg a drótot, azt a hadd menjen. Érti? És akkor így azok Dodgemként működnek. Na de bocsássa meg, ön ezért mennyi pénzt kapott? Hát ez így ebben a formában nem. De valami is semennyit, ez így nem igaz. És abból mi igaz, ami szintén dokumentuk vannak róla, hogy a szén, ami érkezett a városba, azt ön mind fölhalmozta az ön villájának a kertjében. No, hát ez ebben a formában ugye nem, ahol meg nem igaz. Megmondom, az igazság, a gyerek sokat dünnyögött nekem, hogy miért nem vagyunk Pásztor, ott van Svábhegy, ugye? A gyerek mindig szeretett volna szankozni, nekünk meg nem volt ilyen hegyünk, hát behozottam a szeret, hogy legyen egy ilyen csúszkaja a gyereknek. Indokolt volt, a gyerek pszichológiai kezdett visszaesni már nagyon a tanulásba, ugye, hogy kénytelen voltam megint megveretni a tanárnőt, ugye, hát ez így van. Hogy legalább adjon neki egy 2-es, vagy valami. Ha jól tudom, már pedig erre is bizonyítékaim vannak, hogy ön neki nyomta a zsigulival a falnak a tanárnő. Ebből nem lett semmi baj? Hát a biztosító fizette az egészet, nem volt semmi probléma. De... A jobb első sárvédőt egy kicsit futkorászik el, de nem volt. Aztán ott felik a szárzét, úgyhogy igaz, hogy szürkés, nem piros, de nagyon jó mutat. Bocsássa meg, miért van az, hogy az önök városában egyetlen egy föld alatti vasútvonal van, és az is csak a maga házától a Tanácsig áll meg? Hát ez ebben a formában végképp nem igaz, mert megáll a partitkár elvtársnál is. A Kálvária soron, mert ott lakik, ugye? Na de ne haragudjon, amire szintén bizonyítékai vannak, ha már ezt említette ezt a szervet, a párt óvodáját ön lopott sírkövekből kikövesztette. No, hát ez így, ebben a formában, ugye? Nem igaz, mert
megmondom, mi az igazság. Bizonyítékok vannak. Az az igazság, megmondom magának, hogy a faluban lakó némelyik licitált már, ugye? Nagy képviselőtek, hogy kinek van nagyobb sírhelye, sírkamrája, ugye? Hát ez volt az igazság. Megmondom őszintén, egy kicsit ízléstelenek tartottam, hogy némelyik akkora síremléket építetett, mint a New York State Empire State Building-e, vagy hogy hívják az éve. És arra rá volt írva, hogy örök ki a tiéd, Sanyika, a neon villogokkal. Azért ez egy kis egy túlzás volt. A másik azt akart, hogy neki legyen mozgó lépcső a sírkamrába, ugye? De találtam, kérde volna egy kicsit körülnéz, ugye? A harmadik azt mondta, hogy neki kell neki cserépkatona, mint a kínainak ott benne a sírba. Cserépkatona, meg cserépmunkásőr, meg milyen hülyeséget találtam. Meg cserép ellenőr, BKV ellenőr, meg tudja, milyen... A másik meg azt találta ki, ugye, hogyha amikor nincs már a sírba, akkor tegyék ki az ászlót. Hát az egy kis... No, ezt egy kicsit túlzásnak tartottam, ugye? Arra gondoltunk, és úgy döntöttünk a tanácsülésen, már, hogy akinek 200 méteri magasabb a síremléke, azt lebontatjuk, mert zavarta tökülön a leszálló gépeket. Annan bementek a vetésbe, hát ugye eltakarta ilyen fézem, az pum, belement a vetésbe. Ne áragudjon! Tudomásom van arról, hogy köztéri szobrok tűntek el az önök városában. No, ez így ebben a formában. De nekem bizonyítéka van arra, hogy egy 1912-ben emelt Kossuth lovas szobrot maga onnan eltávolított. Na, hát ez ebben a formában nem. Egyáltalán nem igaz. Háromféle dolog van, ugye az. Én úgy tanultam a marxista iskolába, elnézést kérek, a marxista úgy tanultam, hogy az igazságnak van egy szubjektív, egy objektív, meg az abszolút és a relatív igazság. Erre vagyunk kíváncsi. Most nem akarom az elvtársat itt fölhomályosítani, hogy hogy vannak ezek a dolgok, de egy biztos, hogy egyszerre két igazság nincs, ugye ezt beláthatjuk. Megmondom, mi volt. Ment a televízióban ez az André Rubeola. Rubjov. Pláne, hát azért mondom. Ez egy nagyon szép ikonfestő film volt, ugye? És ugye a gyereknek nagyon megtetszett a film, ugye? Hát ez volt a lényeg. Na most akkor térjünk rá a Kossuth szoborra, tudom, ez bántja. Ezt szeretném már végre tudni, hogy miért. Na most a Rublov tetszett a gyereknek, és abban volt a filmben egy ilyen harangöntés. Na a gyerek meg azt mondja, apuka, akarok harangot önteni. Honnan a túróból szereznek a gyereknek bronzot, érde? Hát azért olyan. Hát fogtam, ott volt a Kossuth szoborra, mondom, lovas szobor, attól már lovat kiszedem, attól még Kossuth marad, érde? Egyébként is olvastam valami szeminárium, hogy a Kossuth elvtárs gyalogos típus volt, ugye? Hát... Elnézést kell, miért pont a Kossuthnak a szobrá? Na jó, miért pont a Kossuth szobrút? Az integető elvtársat a Budaörsön mégse vihettem, ugye még a gyereknek befelé. Hát hogy nézett volna azt ki? Hogy nézett volna azt ki? Kérem szépen, térjünk vissza egy másik dologra. Például ön otthon golyószórót tartott. Ha jól tudom, ez... Halljon meg, hát... Ez így ebben a formában nem igaz, mert... Dehogy nem igaz. Én részletem a háborúban. Mikor volt itt utoljára a háborúban? Ricsen, 1988 óta a második nagy tojásháború, ugye? Mert a tojás drágában kezdték árulni, azért már kérdezés a néger, ugye? Akkor aztán azért szétverettem a tojásokat. Ha jól tudom, akkor a maga szomszédja, aki szintén családtag, ugyanebben az utcában 4 emeletes villát emeltetett, igaz? Nem családtag. Nem családtag, legfeljebb a lányomnak a férje, de nem családtag. Nem családom. Akkor mi más lenne, uram? Bocsánat, nem én, a férjét nem én csináltam, csak a lányomat. Megkeverik össze a dolgokat. Elnézést, alposeftárs, önnél most hány óra van? Na, ez így ebben a formában nem igaz. Szóval, ez uram, hát most bizonyítékokkal ellentétben beszél. Hát ön egyfolytában végig hazudozott. Látja, ez így ebben a formában igaz.